We are alive. Hello, we are live. Hello, élőben vagyunk, csak éppen Dia nem. Oh, well. Akkor átveszem, so I'm taking over. Let's stop this until he is back. Hello, okay. Everyone. Hello mindenki, amíg Dia vissza nem jön, addig mi elkezdjük, aztán majd meglátjuk, hogy mi lesz itt. Szóval Isten hozott mindenkit a Kalandorkirálynő csoportjába, akik engem még nem ismernek, én Pagonyi Adri vagyok, és én szoktam a magyar hang lenni, és a mai sztár vendégünk Dr.David Kubessel, aki az Access Consciousness egyik facilitátora, mi csak azt szoktuk mondani, hogy a pénzügyi pápája, és ma a pénzről fogunk beszélni. And to you, I just introduced you as Mr. Dr. David Kubessel, who is an Access Consciousness facilitator, and what we tend to say that you are the financial pope of Access Consciousness. Oh, really? Thank you for this amazing title. I'm very honored. Köszönöm szépen ezt a bemutatást, meg vagyok tisztelve, és átadom a szót Diának. So I pass the word to Dia. Köszönöm szépen, hogy itt vagy David, és itt vagy Adri, és mindenkinek nagyon köszönöm. És bocsánat az internet miatt, persze, hogy most romlik el. So thank you, David, and thank you, Adri, and thank you all for being here, and sorry about the internet issues. Of course, this is the time when it gets screwed up. It's all good, here we are. Egész nap annyira izgatott voltam, hogy így meg kellett, hogy csípjem magam, hogy úristen, ez tényleg történik? I was so excited all day that actually I had to pinch myself whether it's actually happening. I like it, so let's get it going. Nekem ez nagyon tetszik, úgyhogy kezdjünk bele. Igen, köszönöm szépen, hogy igent mondtál, mert azzal kerestelek meg téged, hogy a magyarok nagyon jó, potens emberek szerintem, sok tudással. So basically, when I approached you, I had this conception, at least I'm sure of, that the Hungarian people are very potent with a lot of knowledge. És valahogy mégis ez a pénz téma beakad nálunk, és mindenki ezt az áldozatot éli, rengeteg ember éli azt, hogy nem tud elég pénzt teremteni itt Magyarországon. And somehow money gets stuck, and so many people are living this victim being and the feeling that they cannot create enough. És tökre szeretném, hogyha adnál nekünk pár olyan gondolatot, amivel meg tudjuk változtatni, amiből tényleg a kreátor énünket tudjuk megélni, és nem pedig ebbe a szegény én vagyok létezésbe benne maradni. And it would be lovely to hear some tips and tricks from you so that we can get out of all these small little me into this being potent creatures that we are. Of course, with pleasure. Természetesen örömmel. Well, I know about being stuck with money and finances. This is not unusual, not even for me. Én tudom, hogy milyen az, amikor az embernek beragad a pénzügyi helyzete. Ez nem szokatlan, még nekem sem. So the ups and downs in your finance world with money is part of the game called life. Az, hogy a pénzügyeidben vannak ezek a hullámvölgyek fent és lent, az igazából a játék része, amit úgy hívunk, hogy élet. People tend to look at the short-term situation they're in. They only look at, I'm stuck now, and then they think life is over. Az emberek hajlamosak arra, hogy ilyen nagyon rövid távú helyzetekre nézzenek rá, amikor azt látják, hogy most így be vagyok ragadva, és akkor azt érzi, hogy az életemnek vége. I personally always look at the long run, at the big game. I look at the next 40 years. Én általában hosszú távra nézek, így a nagy játszmára nézek, 40 évre. So I have minimum 40 more years left to create whatever I want to reach in life. 40 years, that's long. Szóval nekem legalább 40 éven van arra, hogy így megteremtsem az életemet. 40 év, az sok.
So who cares if now for 6 months my finances are down? Is it relevant? 6 months? 40 years? Szóval kit érdekel, hogyha most 6 hónapig a pénzügyeim lent vannak, ez egyáltalán releváns? 6 hónap versus 40 év? So being stuck is a momentary picture. It's one little picture out of a 40-year or 50-60-year movie called your life. Szóval az, hogyha be vagy ragadva, az csak egy pillanatkép abból a 40-50-60 évnyi hosszú filmből, amit úgy hívunk, hogy az élet. But every stuckness goes away if you don't buy it for real. De minden beragadás eltűnik, hogyha nem veszed be, hogy ez igaz, hogy valóságos. And that's the most important part. It's your point of view. It's the way you look at your life, the way you look at your future. Because what you think, your point of view, that creates your future. És talán ez a legfontosabb az egészben, hogy igazából minden fejben dől el, mindenhol, ahol beragadva érzed magadat, az csak egy nézőpont, és ezt meg ugye tudjuk, hogy a nézőpontot teremti az életedet, azt teremti a jövődet. Wow! Amikor kiírtam, hogy jönni fogsz, akkor mindenkinek az volt az első kérdés, hogy jó, de te voltál valaha szegény? Te tudod, hogy milyen az, amikor a szegénységből föl kell állni? De ezek szerint voltál. So when actually I created this program and I was talking about you coming, everybody was just asking that, oh, but does he know what it means to be broken, to be poor? But it seems that you do. Can you tell us more about it? Yes, because I didn't grow up rich. I come from a very mediocre family. We didn't have a lot. Igen, mert hogy én nem születtem gazdagnak, én egy középosztálybeli családból származom, nekünk nem volt túl sok mindenünk. My father was an accountant, my mother was a housewife, and we were 3 children. We lived in a tiny little 60 square meter apartment by a government-owned building. Az édesapám könyvelő volt, az édesanyám háziasszony, ott voltunk 3 testvérek, nem laktunk egy nagy házban, egy ilyen kicsi kis lakásban, laktunk egy olyan bérházban, amit igazából ami állami tulajdon volt. So I just started working, creating, studying, but always knowing one day, I remember as a child, I always knew when I'm like 40 or 50 years old, like an old man, then I want to be rich. És akkor én csak elkezdtem élni, és teremteni, és dolgozni, de mindig azzal a gondolattal, mert hogy ezt mindig tudtam már kiskorom óta, hogy majd amikor ilyen 40-50 éves öregember leszek, akkor majd gazdag leszek. And back then, I remember I started my first job when I was 6 years old. És akkor én az első üzletemet igazából 6 évesen kezdtem el. My parents told me that we cannot afford certain things because we don't have the money. A szüleim azt mondták, hogy bizonyos dolgokat nem engedhetünk meg magunknak, mert nincs meg rá a pénz. So as a 6-year-old, I went to the public pool. Szóval 6 évesen elmentem az úszodába. And there were glass bottles. When you found them and brought them back to the store, you got like 1 cent per glass bottle. És ott ugye így szanaszét voltak ezek a üvegpalackok, amiket, hogyha összegyűjtöttél, és akkor így visszavitted az üzletbe, akkor így kaptál érte 1 centet palackonként. So all weekend I was collecting glass bottles and bringing them back to the shop, and we made little money with it, but it was all coins, so it looked much. Szóval egész hétvégén azt csináltam, hogy gyűjtöttem ezeket az üvegeket, visszavittem az üzletbe, kaptam érte egy rakás pénzt, ami igazából nem volt nagy értékű, de mivel érmék voltak, az igazából soknak tűnt. And then I put it in a little box and started saving it. The whole summer. És akkor beleraktam egy dobozba, és elkezdtem gyűjteni egész nyáron át. And then after the summer, there were so many coins, I felt so rich. És a nyár végén annyi pénzérmém volt, hogy igazából nagyon gazdagnak éreztem magamat.
It wasn't much money, but it made me feel rich. Ez nem volt sok pénz, de engem igazából, nekem a gazdagság érzetét keltette. And I never complained that I cannot go and play. I just loved creating. És én sosem panaszkodtam, hogy nem mehetek játszani, mert egyszerűen csak imádtam teremteni. Wow. And then I started walking a dog for 3 shillings per hour. For those of you who are old enough, they know what I'm talking about. és aztán elkezdtem kutyát sétáltatni 3 shillingért egy órára, és hogyha elég öreg vagy, akkor még emlékeztek arra, hogy akkor még shilling volt. Idő. Idő. Én emlékszem. A második kérdésük az embereknek pedig az volt, hogy Magyarországon is lehet gazdagnak lenni. Nyilván egy nem biztos, hogy releváns kérdés feléd, mert nem élsz itt Magyarországon, de hogy viszont ez egy nagy kifogás itt, hogy Magyarországon szegények vagyunk, és nincs elég pénz. Okay, and the second question that popped up in the audience, that whether is it possible to be rich in Hungary, and maybe it's not that relevant for you as you're not living in Hungary, but usually this is an excuse that, you know what, we are living in Hungary, there is no money here, we are poor. Well, I think that's a big lie. Hát én azt hiszem, hogy ez egy nagy hazugság. Money is everywhere, okay? You just have to find it. Money is everywhere. Mert pénz mindenhol van, csak meg kell találnod, a pénz az ott van mindenhol. The question is, are you buying the lie, or are you out creating the lie? A kérdés az az, hogy beveszed-e a hazugságot, vagy túlteremted ezt a hazugságot. Because money is everywhere, all the time. Mert hogy a pénz az ott van mindenhol, mindig. So, your creativity always comes first. If you don't buy the lie and turn your creativity on and just keep going, you have no other choice than becoming rich. Tehát a kreativitásod igazából a kulcs, hogyha belelépsz a kreativitásba és elkezdesz teremteni, és nem veszed be ezt a hazugságot, akkor igazából nem nagyon lesz más választásod, mint hogy gazdag legyél. Most pont írtak, hogy köszönjük szépen ezt a személyes történetet, mert olyan sokkal jobb így megismerni jobban téged, és belelátni egy kicsit az életedbe. So we just got a message online that thank you for this personal story, because it's great to actually get a little bit out of you, which is personal, and see a little bit out of your life. És hogy jobban azt érezzük, hogy wow, hogyha te meg tudod csinálni, és ráadásul most tanítod ez neked megfelelő gazdagságot, akkor nekünk is van lehetőség. Biztos, hogy mi is meg tudjuk csinálni. Because through this you are showing that if you could do it, everybody can do it. And now you are teaching this, right, which is for you as well, being a role model, an example. So yes, you lead the way, and we can also do that. És hogy tudnál-e bármit mondani arról, hogy lehet a pénzről ezt a jelentőségteliséget levenni, meg azt, hogy nagyon sokat kell dolgozni érte, hiszen te is rengeteg programot csinálsz. So can you say something about taking the significance of money and the idea that you have to work very hard a lot to get money? Also, no, especially because you also have a lot of programs, so you seem to work a lot. I do this as an entertainment. I love it. I get bored if I don't facilitate. Én ezt szórakozásból csinálom, mert én ezt imádom, és én elkezdek unatkozni, hogyha nem facilitálok. I do have my law firm in Vienna, which is very significant and a lot of work. And I use the facilitation to calm down. This is other people play golf, I go facilitate. Mert hogy nekem megvan az én jogi irodám Bécsben, ami igazán jelentős, és egy csomó munka, és
A facilitálás az igazából nekem a kikapcsolódás. Más emberek golfozni járnak, én tanfolyamokat facilitálok. And really, taking out the significance of money, it's pretty easy. Az viszonylag, sőt, nagyon könnyű levenni a jelentőséget a pénzről. I know whatever money comes to me into my life makes my life easier. Mert én tudom, hogy bármi pénz, ami bejön az életembe, az csak könnyedebbé teszi az életemet. So I don't care if I have to work hard, if I have to clean toilets, if I have to go back and collect glass. I don't care what I do. I am grateful for the money that comes in. Mert hogy igazából nem számít, hogy mit csinálok, hogy most keményen dolgozom, hogy WC-t takarítok adott esetben, hogy vissza kell mennem üvegeket gyűjteni, mert én csak hálás vagyok azért a pénzért, ami bejön függetlenül mindentől. So I don't make money significant. I'm willing to do and be whatever it takes so I can support the lifestyle that I enjoy having. Mert hogy nem kell igazából a pénzt jelentőségtelévé tenni, csak egyszerűen meg kell mindent tenni abban a tudatban, hogy ez támogatja azt az életet, amit igazából én élvezem, hogy élek. And there are many things that are annoying, that are not fun, that are exhausting for me. És van egy csomó idegesítő dolog, ami nem buli, és ami fárasztó számomra. But I have the tools to change them and make it fun for me. And that's the asset you all have. You have tools that work. De hogy ott vannak azok az eszközök, amik segítenek ezt átforgatni, és sokkal könnyedebbé tenni, olyan eszközök, amik ténylegesen működnek. So. Ez most azt mondanám csak hozzá, hogy úgy is behoztad az eszközöket, hogy nagyon sokat látom, hogy emberek az eszközöket is annak a bizonyítására használják, hogy nekem még ez sem működik. És hogy nekik tudnál bármit mondani. Now that you were mentioning the tools, I see so many times that people are using the tools basically to prove them that, you know what, even the tools are not working for me. So can you have any ideas to what to tell them? Well, they don't have to work for you. If the tools don't work, well, then find something else that brings you joy, okay? You need to be happy. Whatever brings you happiness, choose it. Do something else if the tools don't work. Access is not the answer for everything. It's one out of many ways to have more ease in life. Az az igazság, hogy az eszközöknek egyáltalán nem kell működnie igazából. Az Access az nem egy ilyen mindentudó igazság, hanem csak egy eszközrendszer. Nézd meg, hogy ebből mi működik neked, és hogyha valami nem, akkor keres valami olyan dolgot, akár valami teljesen mást, ami buli számodra, amit csak élvezel az életedben, hogy tudsz csinálni. Igen, inkább arra gondoltam, hogy nagyon sokszor veszem azt észre, hogy csak így dobáljuk ezeket az eszközöket itt, de nem biztos, hogy sokszor használjuk arra, hogy önmagunknak bebizonyítsuk, hogy rajtam még ez sem segít, hogy ez újra belekerülhessek ebbe a mártír vagyok, és ebbe, és hogy tökre szeretném, ha nekik, ezeknek az embereknek, én is ide tartoztam még tavaly. Okay, so many times, again, with the tools, I see that we are just asking these questions using these tools, but again, recreating again the same loop, the same feelings of that being tool-less or powerless, again, to prove that even this doesn't help me at all. And even I was like that even a year ago. So I was actually thinking about these people. Well, you have to make a demand to change your life, okay? And a demand means, okay, this is changing no matter what. Tehát meg kell követelned azt az életedben, hogy itt most ez megváltozik, tök mindegy, hogy mi történik. And it's your choice to go back to complaining or to move forward towards creation. That's a choice you have to make.
És ez a te választásod, hogy visszamész-e panaszkodni, vagy azt választod, hogy mész előre és teremtesz, és ez a te választásod, amit meg kell hozzá. And you have to make this choice every day, every 10 seconds, because there will always be some shit going on in everyone's life. That won't change. És ezt a választást meg kell hoznod minden egyes nap, minden egyes 10 másodpercben, mert mindig van valami szar, ami történik az életedben, tehát nincs olyan, hogy nincsen. Igen, ez pont, én is ezt vettem észre, hogy nagyon őszintének kellett lennem magamhoz, hogy hol használom magam ellen az eszközöket, hogy bizonyítsam, hogy milyen szörnyű nekem, és hogy minden áldott nap meg kellett követelni, mert le akart húzni a szarkupat újra. So actually this is what I noticed even on myself, that I had to make a demand toward myself because I was just running these circles. I realized that even I used the tools to make myself wrong with this, because there was always something shitty going on. És tudnál még mesélni nekünk, mert az a másik, amit így nagyon észreveszek itt Magyarországon, hogy biztos vagyok benne, hogy nagyon tehetséges az összes ember itt a pénzteremtésben. And the other thing is that if I look around in Hungary, I usually say that it's most likely most of the people are very creative when it comes to money creation. De hogy egyszerűen nem feltétlenül tudja mindenki azt, hogy mit jelent az, hogy pénzügyi, akár éberség, vagy pénzügyi gyógyító, és hogy tök jó lenne, ha egy kicsit erről az éberségről tudnál nekünk mesélni, hogy esetleg neked van-e tapasztalatod, vagy mi a te tapasztalatodnak, hogy ezt hogyan ismerhetjük akár el magunknak, vagy bármi. And so many people just don't see or know about financial awareness or being a financial healer, and maybe you have any ideas how to let people know what this whole things mean about this money awareness and how to kind of use it or grasp on it? Well, the best way to invite people, be it. Okay, be it. Don't try to convince people. Be it yourself, and they will go, wait a minute, what are you doing? Why are you changing? That's how you promote yourself. You be it yourself, and then you wait until they ask you. Hát a legjobb módja, hogy megmutasd, ez nem az, hogy megpróbálod őket meggyőzni, hanem az, hogy ezt igazából létezed, és akkor eljön az a pillanat, amikor így az emberek így azt mondják, hogy várjunk csak egy kicsit, ez mi ez? És akkor ezt te hogy csinálod? Szóval csak ezt létez. You can't tell people what would help them. They need to find out themselves. Nem tudod elmondani az embereknek, hogy mi az, ami segíthet rajtuk, ezt nekik kell rájönniük maguktól. Igen, én azért csinálom ezeket a beszélgetéseket, hogy kapjanak még szélesebb perspektívát. Hogy vannak eszközök, hogy ja, hogy lehetek éber, ja, hogy lehet ez, és hogy ez tölti el az én szívemet örömmel. So basically this is why I do these conversations, so that I can show people that there is a broader perspective, that something else is possible, that you can do it differently. There is another reality, basically. There is, and thank you for doing this. This is amazing. Igen, és köszönöm, hogy csinálod, ez csodálatos. Köszönöm szépen. Amit kérdeztek még, hogy hogyan találhatunk vissza a saját erőnkhöz. Okay, there was another question, that how can we regain our own power? You don't have to regain it, you still have it. Nem kell hozzá visszataláljál, mert neked még mindig megvan. Just stop suppressing and ignoring it. Csak fejezd be azt, hogy elnyomod és elhanyagolod. Wow. Ehhez jött egy másik olyan kérdés, hogy szabad, hogy az erőnket rászabadítsuk a világra, hiszen ha
ha én igazán önmagam lennék, akkor itt lehet, hogy elpusztulna az egész világ. And the next question following this, that is it actually allowed? Because if I'm just being myself, the power I am, then basically the whole world blows up. Well, it might not blow up. It might contribute more to so many other people, because you can inspire everyone else to be themselves as well and stop suppressing themselves. And the brighter you shine, the more you inspire other people. Szóval azért a világ nem fog elpusztulni, hogyha beleállsz a saját erődbe, sőt, akkor inkább inspiráció leszel másoknak, hogy nekik sem kell már elnyomni az erejüket, hanem egyszerűen lehetnek azok, akik. Tehát minél fényesebben ragyogsz, annál több embert inspirálsz. Wow! Jött egy olyan kérdés, ebben a csoportban sokszor szoktam az ilyen Access témában beszélgetni facilitátorokkal, úgyhogy nagyjából mindenki képben van a nagy ötössel kapcsolatosan. In this group I usually talk about access consciousness a lot with different facilitators, so people are kind of aware of the tools and different stuff, including the big five. És a kérdés az, hogy mi a te tapasztalatod arról, hogy a nagy ötöket a pénzzel összefüggésben egyenként vagy egyben jobb tisztítani. So what is your experience with clearing money issues with the big five? Should it be like all the big fives, or should it be like separately, like all the presumptive realities, blah, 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 all the reactive realities, blah, blah, blah? So you clear it separately or just in a whole? Well, to start with, one by one. Azzal, hogy elkezd egyesével. This big five is huge. It's incredible, and it's a lot. You know, we all grow up with these lies in place. So I prefer to do it one by one. Szóval ez az egész nagy ötös, ez egy akkora nagy terület, és mindannyian úgy nőttünk fel, hogy ezzel a rakás hazugsággal, úgyhogy én személyesen jobban kedvelem, hogyha egyesével megyünk. And you will always know when a one-off is enough, okay? Follow your knowing. Don't do what I do. És az az igazság, hogy el fog jönni ez a pillanat, amikor már azt mondod, hogy jó, ez mehet egyben, de igazából csináld azt, amit az éberséged mond, amit tudsz, ne azt csináld, amit én mondok. És hogyan tágíthatjuk jobban a pénzügyi valóságunkat? Ez még ide tartozik. Okay, and how can we expand our financial reality? And that was another question with regards to this topic, or maybe not with this topic, but... Well, expand it. First, start making the demand, okay? Make a demand for more. Make that demand, and please be patient, okay? Please be patient. You have to Can you give a tools for the patient, please? Something. Hold on, translation. Szóval az első az, hogy kezd el kiterjeszteni, tehát, hogy mindig kérjél többet, és aztán legyél türelmes, és itt jött az, nem, és kérünk eszközöket arra, hogy hogyan legyünk türelmesek, mert hogy legyünk türelmesek. Be patient, okay? Choice creates, start creating, but give yourself some time and allow it to unfold, allow it to create, okay? But keep going. Don't be vested in the short-term outcome, okay? Creating money is a marathon. Enjoy it. Enjoy it. You will get there. Oké, tehát türelmesnek kell lenni, és megyek visszafele, tehát, hogy a pénzteremtés, tehát a választást teremt, és aztán válasszál, és utána adjál neki időt, és menjél tovább, és ne veszel abban, hogy a rövid távú dolgokra fókuszálsz. A pénzteremtés az egy maraton, úgyhogy türelem és idő hozzá. Hát igen, ide jött rögtön egy kérdés. And we got a question to this. Oké, de most akkor öregen leszek csak gazdag?
akkor már nem, tehát hogy akkor már sok mindent nem tehetek meg, nem járkálhatok, hát ezt inkább nem mondom. Szóval, hogy sok mindent nem lehet akkor úgymond megtenni, mert hát sietni kell, hogy fiatalon legyünk még gazdagok. So does it mean that I will be old by the time I can get rich, and by the time passes and there are so many things that we won't be able to do because we are old and we are just, we wasted a lot of time until we got there to actually do something with the wealth? Well, not necessarily, because the minute you take the stress away and relax into creation, everything will flow towards you. Everything. Az az igazság, hogy nem feltétlenül, mert abban a pillanatban, ahogy kiveszed ebből az egészből a stresszt, és csak így belelazulsz a teremtésbe, akkor ez így ki fog bontakozni számodra. Igen, szóval, hogy itt is az elmét kell lecsitítani, hogy ne zaklasson minket, hogy idő van, sietni kell, mert különben lemaradsz, hanem hogy bele kell relaxálni, és amint ez a tényező eltűnik, igazából tudnak történni a dolgok. Erre célzol, igaz? So what you mean that this is a time when you try to tell your brain to shut up, but because it's not like this is time, we have to move on because you're missing out. You just relax it and you just allow it to actually unfold. That's what you meant. Exactly. Relax, enjoy, and keep going. Okay. Life is here to live, not to suffer. So live more, live well, enjoy. Stop suffering. It's a waste of time. Szóval az az igazság, hogy igen, lazulj bele és élvezd. Tehát azért van az élet, hogy élvezd, és ne azért, hogy szenvedj. Tehát, hogy ezt így csak engedd meg magadnak, és érezd jól magadat közben. És hogyha jön a hitel, meg minden törlesztő, és éppen kilátástalannak tűnnek a dolgok, akkor csináljuk azt, amit az elején meséltél, hogy hosszabb távban gondolkodni és türelmesnek lenni. Igaz? And whenever all the bills and all the, let's say, the loans, the credits, the payables are just showing up, and it's high time, is that the thing when you turn to the things you mentioned in the beginning, that okay, this is what it is at the moment, but there is a longer term. Yes, that's the moment when you go, okay, I need to create this, let's get to work. Igen, ez az a pillanat, amikor azt mondod, hogy oké, ezt nekem most itt meg kell teremtenem, menjünk, dolgozzunk. Get creative, but based on happiness and creativity. Don't panic, okay? Panic doesn't do anything. De hogy ezt az egészet kreativitásból és boldogságból, ne a pánikból, mert a pánik az nem tesz neked jót, nem csinál semmit. Mesélsz esetleg egy történetet a saját életedről, amikor kilátástalannak tűnt minden, és mégis valahogy egyszerűen csak megoldódott pont abból a térből, hogy te nem pánikoltál? Do you have any own story about, let's say, a momentum when it all felt like nothing is happening and everything is going down, but you didn't go into panic and eventually it all cleared out? Well, literally every 2-3 months, this occurs everywhere. Szóval szó szerint 2-3 havonta ez előfordul, mert ez mindig történik. Mindig. There is either a tax payment that I forgot about, or there is this investment opportunity that I desperately want to do, and you need the cash, but you don't know where to take it. That occurs. That's part of my life, but then you just relax, and then you ask a question, and then you turn the magic up, and then it all works out. Igen, mert simán előfordul, hogy ott van egy adó, amit elfelejtettem befizetni, vagy van egy befektetés, ami tök jó lenne, de kéne hozzá a készpénz, és most az nincsen, és akkor most mi lesz, de akkor az van, hogy egyszerűen csak így belerelaxálsz, felteszel egy kérdést, felcsavarod a varázslatot, és mész ezzel. Köszönöm szépen, hogy ezt behoztad, mert úgyis szeretnék majd arról is kérdezni, hogy ezt kérdezték, hogy mi ez a neked megfelelő gazdagság, és tök jó, hogy ezt elmondtad. Mondjad, Adri, most megállok. Thank you for bringing this up, because I also wanted to ask you about right riches for you, and it's good that you mentioned this little story.
mert én is többek között azt gondolom, hogy aki már egyszer gazdaggá vált, az mindig gazdag, mindig van pénze, mindig első osztályon utazik, mindig a legjobb pezsgőt iszza, minden ruhára mindig van, mindenre, és hát igazából levegő. So, because basically even I thought that whoever became rich once will always be rich, and it's going to be always first class and best clothes and nice places and stuff like that, and fejezd be. Ja, várja, mit mondtam? És hogy mindig gazdag lesz és hordja. És közben pedig ez nem, ez lineáris, hogy valamikor tényleg ez az igazság, de hogy ez nem egy ilyen állandó dolog, hogy jó, már gazdag vagyok, és innen csak fölfele van. But it seems that it's not linear, so it's not like I'm rich, I'm going to be staying rich forever. It's ups and downs, so it's no way that it's going to be upwards all the time. And of course it goes upwards all the time, but it goes in waves. The roller coaster is the same, we're just on a higher level. Oké, de hogy nem, ez mindig fölfele megy, csak egy kicsit ilyen hullámosan, és a hullámvasút az mindig ott van, csak már egy más szinten. Wow. It's pretty exciting, and it's fun, and it's a roller coaster. Egyébként ez nagyon izgalmas és nagyon bulis, de ez egy hullámvasút. Nem kérdeztem meg, hogy mennyi időd van, még egy egy-két kérdésre, meg a neked megfelelő gazdagságra, money and bodies-ra van még pár perced? So we never ask you how much time you have. So the question is whether we can still have like 2-3 more questions and a little bit about right riches for you. Yes, what's your question about right riches? Okay, yeah. Mit jelent ez a neked megfelelő gazdagság? Actually, what does it mean, right riches for you? Well, right riches for you is an invitation to actually find out what it means to you individually. Wow. Szóval a neked megfelelő gazdagság igazából egy meghívás, hogy te magad találd ki, hogy neked mi a megfelelő gazdagság. Wow. Igen, mert hogy a pont az, amit az előbb mondtam, hogy így elképzeljük, hogy mi ez, és nagyon sokszor félünk attól, hogy ha túl sok pénzem lesz, túl sokat bukhatok, ha 2 millió forintos apartmanban lakok, amit annyit kell fizetni havonta, akkor úristen, azt muszáj, hogy megteremtsem, és ezt sokan inkább nem vállalják be, és tartjuk alacsonyan magunkat. Wow. So, just because how many times we kind of think that if we get rich enough, there are like threats. So if I rent a very expensive apartment, then I have to keep creating to finance that, and it's more threatening than exciting. So we rather keep ourselves small. Well, you know what you want, and I know what I like, and I know that I, for example, never want to stop creating. So I am not threatened by the fact that I have to keep creating until 90. Szóval te tudod azt, hogy neked mi működik, tehát én azt tudom, hogy én imádok teremteni, és nekem ez egyáltalán nem ijesztő vagy fenyegető, hogy teremtenem kell, mert tudom, hogy mi az, amit akarok, mi az, amit élvezek, és akkor én folyamatosan teremtek, amíg 90 éves nem leszek. And some people are really looking forward to settle down and stop creating and just enjoy life in their house on a lake. That's why it's right riches for you, what works for you. There is no right way to be rich. There's your way to enjoy life, and that's true riches. És hát ugye van nagyon sok olyan ember, akinek pont elég az, hogy van egy háza egy tóparton, és akkor ott meg tud állapodni, és pont ezért nincsen igazából helyes és megfelelő válasz arra, hogy milyen a neked megfelelő gazdagság, mert hogy ez teljesen mindenkinek más, és ezért kell az, hogy elgyere és felfedezz, hogy neked mi a gazdagság. Igen, és ezt nagyon szépen köszönöm, hogy elmondtad, mert hogy tényleg itt nagyon sokan élünk szerintem, és nem csak itt, más országban is szerint így olyan tévképzetben, hogy mit gondolunk mi, hogy ki a gazdag, és hogy ha neked az működik, hogy posztolsz minden nap, meg 20 dolgot csinálsz, akkor én ne gondoljam azt, hogy nekem is az működik.
Okay. So, good luck, Adri. Okay. So, yeah, because probably we have this picture which may not actually be true about being rich and being and about the way to get rich. So if you, let's say, if somebody, let's say, is posting like 20 times a day or doing this and that, then I will have to do the same because that will result in the same because it's all unique. Well, I think copying others has never worked. Do it your way. Do it your way. Copy others, gosh, it's so boring. Az igazság, hogy másokat másolni, az soha nem működik. Találd meg a te utadat, találd meg a te módját, mert hogy másokat másolni, az úristen unalmas. Azt írták még most, hogy köszönjük szépen, hogy elmondtad ezt, hogy másokat másolni unalmas, meg hogy mindenki a saját hangját találja meg a pánikot, ne pánikoljunk, mert hogy eddig úgy éltem az életem, hogy a social media teljesen tönkretett minden nap. Okay, somebody just sent in a message thanking for talking about your unique way, to not to panic, to find your own voice, and not to copy, because they were like completely destroyed by social media. Well, hey, everybody has their own uniqueness, and I would love to see more of this uniqueness to show up in the world. There's enough of more of the same. So let's be unique. And what will that create for our future? Mindenki egyedi, és én kifejezetten élvezem azt, hogy mindenki más, mert hogy egyformának lenni az tök unalmas, úgyhogy legyél egyedi, mert az terem többet a jövőre vonatkozóan. Köszönöm szépen. Mondanál még bármit ehhez, hogyan teremtsük túl az életünket, bár annyi mindent mondtál, hogy ez is csodálatos, de ha esetleg van még benned valami, illetve hogy mondd el, hogy milyen programok várnak ránk tőled, és hogy összemagyarod. Thank you for sharing all of this, and there are just a few little things in the end. That is there, let's say, a bottom line you would like to share about out creating your life, and also about your programs? What's cooking in your world? Are you coming to Hungary? Things like that. Well, my advice to everyone is keep going. Never give up, never give in, never quit. Keep going. That's my advice. Oké, a tanácsom az, hogy csak menjél, sose add föl, sose szállj ki, sose döbb be a töröl között, csak menjél. And then my program, I think tomorrow I start an advanced how to become money workbook. And I think Hungarian is one of the very few languages this is translated. Wow! Ami a programokat illeti, azt hiszem holnap kezdődik a Haladó hogyan válj pénzé munkafüzet program, és hogyha jól tudom, akkor magyarra is lesz fordítva, azon kevés nyelvek egyikek között, ahol lesz tolmácsolás. Nem én vagyok. And it's not me. And I think I'm planning to come for either a Right Riches class or a body class in March to Budapest. És azt hiszem, tervezek jövő márciusban jönni Budapestre, vagy egy neked megfelelő gazdagság, vagy pedig egy testtanfolyammal. Mindenképpen küld majd át, hogyha ezek megvannak, és berakom ide a csoportba, hogy mindenki lássa. So as soon as you have the graphics, you have the final plans, just send it over and Dia will be posting it to her group as well. Wonderful. Thank you so much. Thank you so much for your time and everything. És bocsáss meg, én olyan kis izének éreztem magam, annyira izgultam végig, pedig rengeteg beszélgetést tartom, de most annyira így ezt éreztem, hogy köszönöm, hogy bocsánat. So thank you again a lot, and sorry for being just so all over the place, but I was just so excited, but I don't even understand because I do so many conversations, but today I was like, thank you. Enjoy it, and more of that. És ebben még többet. És köszönöm szépen Adri neked is, meg mindenkinek nagyon köszönöm, és a jó kérdéseket is nagyon szépen köszönjük, és remélem, hogy még beszélgetünk majd Daviddel.
és berakom ide a programjait, mindent is. So thank you all for being here. Thank you for your wonderful questions. And obviously I will put David's Facebook groups, websites, whatever information we have here. So thank you again. Thank you so much. Thank you. And thank you, Adi, for translating. Well done. You're welcome. Thank you. Thank you. Bye-bye. Sziasztok.